Üdvözlök mindenkit, én Shadow vagyok, és ez itt egy gameplay videó lenne a Battlefield 3-ról. Kezdjünk is egy új játékot, normál fokozatba. A játék az a modernkori háborúról szól, röviden, és akciódús. Története az nem rossz, grafika az szép, és HD minőséget fogok nektek adni. Tehát ez betölt nekünk, és kezdjük is. Saving. Jaj, de jó. Na. Már kezdődik is. Mondom, kezdődik is. Azért. Uha. Nem tudom, hogy fog hallatszódni a játék hangja az én hangom mellett, vagy az én hangom a játék hang mellett, de meg fogom próbálni majd úgy lejjebb menni. Hát körülbelül így jó. Hát akkor ez már a játék is, ilyen lesz a grafikája. Remélem ugyanaz a minőség lesz YouTube-on is, mint ami én biztosítok, és már ennyi, töltünk egyet. Futás, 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 kontroll, googolás, az irányítás szokás szerint VHSD. Te is meghalsz, mindenki meghal. Na, természetesen csak a terroristák. Kérem a satit. Ez jó lesz. Van meg direkt oda nézek, de akkor is, és gyerünk, balegér gomb. Gyönyörű, és kirogjuk. Ó, de szép volt. Ez van nagyon brilliáns, izé. Ó, no. Természetesen már játszottam magával a játékkal. Vám, bum, gyönyörű. Ez nagyon szép volt ez a robbanás. Space. Nem tudom, hogy fog be hallatszódni a billentyűzet hangja, hát remélem nem annyira. Ó, remélem nem sípol be. A mikrofon kicsit arrébb tettem. Szia! Szia! Úgyis meghalnak. Valamint azok. Azok meghalnak. Ó, ott az emberke. Ne bassz. Bazd meg. Már bocsánat a csúnya beszédért, nem fog sűrűn előfordulni, nagyon ritkán, amikor hát olyanok történnek, mondjuk meghallok már, vagy harmadszorra, ha bár nem hiszem, hogy ez elő fog fordulni. Töltsünk egyet. Hallod? Hogy emberke. Hallod? Pontosabban nem tud célozni? Nézd meg, én innen is eltalállak. 3-szor, vagy nem tudom mennyi lövés lehetett. És itt a vérfolt, ez gyönyörű. Dadadan. Igen, nyissuk ki. Ott volt pont egy bomba. Ó, ez jó rész lesz. Az anyádat. A kis köcsög rám fogott egy pisztolyt. Nem tudom, ki látta már én ezt a játékot, már egyszer végigjátszottam. Természetesen easy fokozatba. És akkor jön a második mission. Nem tudom, olyan 15-20 perces videókat akarok majd. Nem tudom összevágni, vagy nem összevágni. Olyan nagy helyet nem fog foglalni. Tömörítés az meg... hát nem lesz olyan nagy. Tömöríteni lehet, nem is fogok. Azt már maga a felvevő az elintézi. És most jön egy tök jó zene. Ja. Hát de végig is nézzem. Nem szoktam amúgy. Csak nagy ritkán. Ez nem a játék, tehát meg is látszik a grafikán, ez egy videó. Szerintem.
mention I need to talk to. Some story about a terror plot in New York, and the Marine claims he has information to stop it. Now the best part is, he says it's gonna happen today. So here we are. You look jet lagged. And by that I mean you look like shit. Who is this? That's him. That's Solomon. And you still believe he's planning an attack here in New York? Don't you? Why? Because he says so. I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know what we want to know. Wait, just hear me out. You want to bury me after go ahead. We don't need to bury you. You're already dead. He doesn't know what we want to know. We're on the clock. I'm pursuing this lead. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation might even get you free of the world of crap you currently inhabit. All you have to do, Sergeant Blackburn, is fill in the blanks. Are we clear? When did you first hear about Solomon and the PLR? It was 9 months ago. Operation Swordbreaker. Iraqi Kurdistan. Okay. Ilyen bejátszásokban nem fogok beszélni, mert nem fogom lefordítani magyarra, mert az angol tudásom az nem a 5-ös, de nem beszélek ilyenekben, nem akarom megzavarni, aki szeretne odafigyelni. Ez jó zene. Pont a játékba illik, és igen, ez már a játék, mert én mozgatom. Mi volt ez a lag? Ezek olyan jó beszólásokat fognak mondani mindjárt. Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here? Quit being a fucking hippie, Montez. I'm just saying, bro. If this is about the PLR, we should just be in Iran, not Iraq. They're crossing borders, dog. PLR's the right people, alright? They don't make them any righter. Hát ez nagyon nagy volt. Ez annak itt, akire most nézek itt, pont előttem, annak olyan bomba feje van. Our objective's 20 clicks. Annak ott, aki most beszél, annak meg olyan csodálkozott. A középső az meg, mint aki, van meg, az most beleszívott a puskájába, hogy mi a halál. Kiszállunk a kis harckocsiból, vagy páncélvadász, nem tudom, tank, harckocsi inkább. Hát mindjárt megnézem. Most harckocsi. Itt már katonák vagyunk. Tök zsír. Hé, várjatok már meg! Mozog a mikrofon, na, így. Hát nem tudom, hol állítsam majd le a videót, az egy jó kérdés lesz, szerintem tudom is. És már mondja is a parancsot. Ezt borítsuk föl. Így, ennyi. Parancs, vagy küldetés. Megcsináljuk, bazd meg, megnyerjük. Oh, ez az aknavető kell nekem. Kérem, add már ide, haver. Focizzunk mi addig. Na jó, ne. Ezeket is fel lehet dönteni? Nem. Let's go! Én is futni, nem tudok futni. Most már futhatnék, na. Na, a savingeknél mindig lesz egy kis akadás. Kicsit idegesítő lesz. És végre, na az fedez minket, ez is fedez. Rán. Fél tőlem. Pedig nem is lőttem rá. Nem lövök rá, mert ki tudja milyen állatvédők nézik a műsort. Meg hát én is szeretem az állatokat, főleg a kutyákat. Nekem is van 2 kutyám. Sőt, ha úgy nézzük 3, csak az egyik az máshol. Jöttök? Ha kellemetlen hangok jönnek be, azért sajnálom,
Ügyködök benne, és agyon is ütöm azt a szemét. Mind a 3-at. Rán, gyerünk, menjünk. Ugráljunk. Nézzünk el erre. Ugri. Ó, vissza. Még egy saving. Zsír. És betörik. Ez nem ér. Ki akartam lőni a gázpalackot. No, ne! Ez így nem kóser. Gyorsan. Space, gyerünk! Jöjj túl, haver! Jöjj túl! Megmentünk! Erre itt robban mehet még gránát, az rohadt jó. Dögöljetek meg, rohadt terroristák! Kicsit sokat lőttem el, de nem baj. Ó, be is robbant az autók. Wow. Engem most eltalált egy ajtó és túléltem. Zsír. Hol vagytok még? Ó, bazd meg! Ó, kinyírtak! Fuck you! Fucking guy! Mondtad, hogy csúnyán beszélni nem lehet. Bocsánat, ha kellemetlen hang jött megint a videó közepébe. Gránát! Oda is a kellemetlen fickó, az lepattan a fejéről. Oda is! Elfogyott a gránát! Robbantsuk be! Oh. Jó. De mi az, hogy már megint kinyírt? Jó, átváltok joystickra. Remélem működik hozzá. Örülnék, ha igen. Na? Nem működik joystick. Akkor billentyűzet magad. Haver! Jött túl. Nem már pont a bamba fejű halt meg. Aj, pedig azt úgy bírtam. Headshot! Az már nem headshot. Nem baj. Azt üvegen keresztül. Az meg ott maradt. Mi van? Lol. Jó. Ez furi. Jó, M4 A1 az jobb, vagy sima M4. Na, hol vagynak a köcsögök? Ó, nem erre kell jönni. Jó. Akkor ez nem nyert. Wow, nem is erre kell jönni. Van meg! Kimegyek és jönnek a gránátok. Á, bazd meg! Ja? Várjunk csak. Na, gyere elő, szia! Ennyi! Tölt, csere, tölt. Előbb megjártam a töltésekkel, úgyhogy most odafigyelek rá, mert nem jósul el. Most ez elfutott előlem. Félős! Gyerünk haver, meg kell menteni! Come on, go! Gyerünk, go, run! És haver meghalt? Oh. I hope Chaffin's gonna be okay.
Another tremor? Mondd meg, remeg a kezem. Ezért bocsássatok meg. Egyfolytában elhajlik a mikrofon, mert a billentyűzet alatt van, és a billentyűzet meg mozog. Eyes open. It's all you. És... Run! Ó, bazd meg, sniper! Köcsög ruszkik belétek, verek minden. És szerintem... I don't know. Let's just get up on that roof. Itt én le is zárom a videót. Köszönöm, hogy megnéztetek. Lesz még több rész is. Sziasztok!